Kinéztem a konyhaablakon, és néztem a kertre zuhogó enyhe esőt. Közönséges délután volt, mint a többi. Kint ment tovább a világ, de bent a házban mintha végtelen körforgássá redukálódott volna a rutin. Az óra kettyegése a falon, a halk rádió sziszegése és a függönyökön átszűrődő lágy fény mindent olyan, nyugodttá tett. Vagy csak túl csendes volt. László nem volt otthon. Még egyszer. Munka, találkozások, elköteleződések. Mindig volt dolga, valahol lenni, de ritkán volt ott, ahol a legfontosabb volt. Itt, velem. Régebben elhittem magammal, hogy ez csak egy szakasz. Hogy minden házasság megélt hullámvölgyeket. De ahogy teltek a hónapok, úgy tűnt, hogy a visszaesések egyre hosszabbak, a hullámvölgyek pedig egyre kevesebben. Nehéz volt nem gondolni arra, ami nem működik. És még nehezebb megbirkózni a magányossággal, amely a miénk ház sarkaiba lopószott. Talán ezért is kezdtem el apró dolgokra figyelni. Olyan dolgokat, amiket addig valahogy észre sem vettek. Mint László öccsének, Gábornak a mosolya. A vártnál gyakrabban jelent meg az ajtómban, és felajánlotta, hogy segít a felmerülő kisebb javításokban. A nyikorgó kapu, a kiégett villanykörte, a kert, amit ápolni kellett. Néha úgy éreztem, hogy jobban van jelen, mint maga a férjem. De nem csak segített. Apró módon kitöltötte a László által hátrahagyott üres helyeket. Azon a bizonyos napon Gábor felajánlotta, hogy segít kifesteni a kerítést. A kint zuhogó eső miatt a munka tovább tartott a vártnál. És mi ketten voltunk egyedül, csak az ecset hangja ütötte a fát, hogy betöltse a csendet. Az ecset érintése a kezemben mintha lassabban húzódott volna, mintha az idő is lelassulna, várva valamire. Észrevette, hogy el vagyok zavarodva, az eszem máshol van. Eszter, minden rendben? Kérdezte lágy és figyelmes hangon, mintha valóban érdekelné. Csak mosolyogtam, nem tudtam, mit mondjak. Egyébként mit mondhatnék? Mély levegőt vettem, és próbáltam eloszlatni azt a kellemetlen érzést, ami mintha egyre gyarapodott a mellkasomban. De Gábor úgy tűnt, nem hajlandó ennyiben hagyni a dolgokat. Ezúttal közvetlenebb volt, hangja alacsonyabb, bensőségesebb. Ha szüksége van valakire, akivel beszélhet, vagy bármi mással, itt vagyok. Ahogy mondta, megtorpant. Ez nem volt kifejezett kérés. Ez valami finomabb volt. Több, csábító. Nem, tudtam, hogy nem gondolhatom így. Egyszerűen baráti ajánlat volt. Vagy talán nem is volt az. Talán több volt. Most először gondolkodtam azon, hogy mi lenne, ha elfogadnám. Mi változna, ha egy kicsit leengedném a hűségfüggönyt, és hagynám, hogy valami több megjelenjen közöttünk. Tudom, hogy nehéz időszakon mész keresztül. Eszter. A hangja gyengéd volt, és egy kicsit közelebb hajolt. Szeretném, ha tudná, hogy számíthat rám. A szavak egyszerűek voltak, de a sorok között valami más volt. Valami, amit nem nagyon tudtam elhelyezni. A szívem kihagyott egyet, és félrenéztem. Hogyan érezhetném ezt? Hogyan ragadhattam meg ilyen apró szavakkal, amelyek valahogy megérintettek valamit mélyen bennem? Köszönöm, Gábor. Ennyit tudtam kimondani, szinte suttogva. De legbelül tudtam, hogy a válasz korán sem egyszerű. Valami változott. Valami bennem, amit nem tudtam kontrollálni. Elfordultam, próbáltam a munkámra koncentrálni, próbáltam lerázni magamról az egyre erősödő érzést, hogy esetleg egy szakadék szélén állok. De ahogy ránéztem, láttam valamit Gábor szemében. Valami, ami nem csak megértés volt. Több volt. Sokkal több. És abban a pillanatban a kint zuhogó eső volt az egyetlen dolog, aminek még van értelme. Ellepte a körülöttünk lévő világot, de bennem néma vihar kezdett gyülekezni. A következő napokban a ház üresebbnek tűnt, mint valaha. A falak, amelyek általában némák, most mintha saját gondolataim súlyát visszhangozták volna. László későn tért vissza, mindig fáradtan, mindig fáradt mosollyal,
én pedig ugyanazzal az automatikus arckifejezéssel üdvözölném, mint aki már tudja, mire számítson. Mesélt nekem a napjáról, a találkozóiról, a munkatársairól, de úgy tűnt, egyetlen szó sem érintett meg valami mélyen bennem. A kapcsolat, amelyet oly kétségbe esetten kerestem, egyre távolabbinak tűnt, mint egy jelzőfény, amely a távolban látható, de lehetetlen elérni. Mégis valami más volt a levegőben. Valami, ami nem kapcsolódik a rutinhoz vagy annak hiányához. Gábor járt a fejemben, állandó jelenlét, bár fizikailag távol volt. Nem értettem, mi történik velem. Bűntudatot éreztem, de ugyanakkor volt valami, ami vonzott. A kedvessége, az apró gesztusaiban rejlő törődés, az, ahogyan úgy nézett rám, hogy elkezdett kételkedni, hogy lát-e még László. És a legzavaróbb az egészben az volt, hogy nem tudtam, mit kezdjek ezekkel az érzésekkel. Hogyan tehetném? Hogyan érezhettem ezt a kapcsolatot valakivel, aki ennyire közeli, mégis olyan távol áll a mindennapi valóságomtól? Olyan egyszerű volt. Olyan könnyű. Nem tett fel nehéz kérdéseket, nem követelt magyarázatot. Csak ott volt, mindig jelen volt, ha szükségem volt valamire, anélkül, hogy bármit is kért volna cserébe. Csak idő kérdése volt, hogy mikor lesz újra ott, az ajtóm előtt, könnyed mosollyal és egy újabb közös pillanat néma ígéretével. Már alig vártam ezeket a pillanatokat, és ez megijesztett. Aznap délután Gábor jött, hogy segítsen a kertben. Egyszerű ügy, mint mindig. Nedves földillata terjengett a levegőben, a fű magas volt, a virágok kezdtek hervadni a törődés hiányától. Ott voltam, a növényeken dolgoztam, amikor hallottam, hogy nyílik az ajtó, és a rá jellemző könnyedséggel belépett, mintha a környezet része lenne. Elmosolyodott, amikor meglátott, és ugyanazzal a nyugodt energiával közeledett felém, mint mindig. Itt is segítségre van szüksége? Kérdezte éber szemmel, de nem kapkodva. Ez nem volt kötelessége számára. Alkalom volt közelebb kerülni. Tudtam, de valami bennem nem akarta látni. Ezek a kis interakciók kezdtek több együtt töltött pillanat kiindulópontjává válni. Olyan pillanatok, amelyeket nem kellett volna keresnem, de amelyek valahogy folyamatosan jöttek. Minden érintéssel, minden szóval egy mágneses mező nőtt közöttünk, amit megpróbáltam figyelmen kívül hagyni, de nem tagadhattam. A levegő sűrűbbnek tűnt, amikor a közelében volt. A hangja sokkal magával ragadóbb, mint ahogy bevallani. Aznap délután felajánlotta, hogy segít elrendezni a növényeket a kertben, ami általában a munkám lenne. De valahogy abban a pillanatban könnyebbnek tűnt elfogadni a segítségét, mint egyedül megtenni. És ott volt, ügyes kezével és a részletekre való odafigyeléssel gondozta a virágokat, miközben én csak néztem. Ezek a virágok több törődést igényelnek. Eszter. Van bennük valami szép, de nincs életük megfelelő érintés nélkül. Olyasmit, amit maguktól soha nem fognak megtalálni, mondta lágy és elgondolkodtató hangon. Tudtam, hogy a virágokról beszél, de valahogy úgy éreztem, hogy rólam is beszél. Elhallgattam, nem tudtam válaszolni. Tudta, mire van szükségem, jobban, mint én magam. Meglátott bennem valamit, amit már nem láttam. Csak egy fáradt nő voltam, akit megterhelt a mindennapi életem súlya, és ő volt a segítőkéz, aki átmeneti enyhülést nyújtott. Abban a pillanatban történt valami. Valami, amit nem tudtam megmagyarázni, de amit nem lehetett figyelmen kívül hagyni. Gábor kicsit közelebb hajolt, és találkozott a tekintetünk. Egy pillanatra eltűnt körülöttünk a világ. Az eső zaja, a föld szaga, a szél susogása a levelek között mindez eltűnt. Csak mi ketten voltunk ott, olyan intenzitással, amit szavakkal nem lehetett kifejezni. Eszter, mormolta mély hangon, és olyan szándékkal töltött el, amit már nem tudtam tagadni. Tudtam, mire gondol, még anélkül is, hogy bármi mást kellett volna mondania. Éreztem a levegőben. Lényem minden szálában éreztem. De ezt nem tudtam elfogadni. Nem volt helyes. Megvolt a házasságom. Lászlóval éltem az életem.
De abban a pillanatban Gábor szavai gyengéd, megállíthatatlan nyomássá váltak. Ő tett egy lépést előre, én pedig egy lépést sem hátráltam. A közöttünk lévő mágneses tér erősebb volt, mint ahogy én irányítani tudtam. Eszter, mondta újra, még intenzívebben, és valami a hangjában lefegyverzett. Már nem csak a virágokról vagy a kertről beszélt. Rólunk beszélt, arról, hogy valami csendben formálódik közöttünk. Nem tudtam tovább ellenállni. De ugyanakkor nem tudtam, mit tegyek. Hogyan kezeljük a történteket? Hogyan kezeljem azt a vonzerőt, amely olyan gyorsan fejlődött, olyan erővel, amely úgy tűnt, hogy nem befolyásolja. Nem tudtam, mit tegyek. Már nem tudtam, mi a jó és mi a helytelen. Csak annyit tudtam, hogy abban a pillanatban egy olyan döntés küszöbén állok, amely mindent megváltoztat. Gáborra néztem, és minden eltűnni látszott körülöttem. Olyan közel volt. Szinte érint a távolságban. És megint nem tudtam, mit kezdjek vele. Meg akartam érinteni, de tudtam, hogy nem tehetem. De hogyan tudnék ellenállni a bennem épülő kísértésnek? Közeledett az éjszaka, és a friss magyar levegő olyan nyugalmat hozott, amit alig tudtam értékelni. A fák levelei finoman ringatóztak, mintha folyamatos suttogást tennének, miközben a házlámpái egyenként felvillantak. De úgy tűnt, hogy mindez nem nyugtat meg. Az elmém messze járt, olyan gondolatok foglalkoztattak, amelyeket nem akartam, de valahogy nem tudtam megingatni. Gábor még mindig ott volt a fejemben, mint egy kitartó jelenlét. Bennem minden konfliktusban volt. A szavai, a gesztusai, ahogy természetes módon közeledett felém, ugyanakkor olyan intenzitással, amit nem tudtam kezelni. Tájékoztatási ponttá vált, valami olyasmivé, ami kirántott a valóságomból, eltávolodva a néma, unalmas rutinomtól. Valami újat hozott, valami ismeretlent. Azon az éjszakán csendes volt a ház. László újabb munkája miatt távozott, és tudtam, hogy késni fog. Nem volt ritka, hogy későn tért vissza. Néha megkönnyebbülést éreztem, amikor nem volt otthon. Mintha távollétében lélegezni tudtam volna a néma elvárások nélkül, amelyeket mindig magával hozott. A konyhában voltam, vacsorát készítettem, amikor kinyílt a bejárati ajtó. Gábor volt. Nem kellett néznem, hogy tudjam, ki az. Valami bennem már felismerte a lépteit. Mindig halkan, sietve lépett be, mintha otthon lenne. Nem volt ezzel semmi baj, tudtam. De ma este más érzés volt. Feszültség volt a levegőben, amit nem lehetett figyelmen kívül hagyni. Jó estét, Eszter, mondta nyugodt hangon, de olyan energiával töltött el, amit nem tudtam megmagyarázni. Jó estét, Gábor, válaszoltam, anélkül, hogy megfordultam volna, és arra koncentráltam, amit csinálok, mintha ez segíthetne megőrizni az irányítást. Közeledett, és parfümjének illata elkeveredett az étel illatával, amelyet készített. Furcsa keverék volt, de valahogy passzolt. Mintha a környezet része lenne, anélkül, hogy elsöprő lenne. Csendben maradt, és engem figyelt, ahogy megkeverem a serpenyőt. Tudtam, hogy ott van, de nem tudtam, mit kezdjek a jelenlétével. Nem tudtam, mit kezdjek azzal az érzéssel, amikor ilyen figyelmesen figyelnek. Segíthetek valamiben? Kérdezte, mint mindig. Egy pillanatig haboztam. Nem volt szükségem a segítségére. Nem igazán csináltam semmi különöset. De ugyanakkor valami bennem azt kívánta, bár csak ő is része lenne ennek, hogy jobban jelen legyen, még ha csak kismértékben is. Adnád nekem a sót, kérlek? Kérdeztem, próbálva nem hagyni, hogy a bennem felgyülemlett feszültség látszódjon. Kicsit közelebb lépett, ujjai szinte hozzáértek az enyémhez, miközben szétszórta a sót. A gesztus gyors volt, de az érzés más. Az érintés, bármilyen rövid is, olyan érzést keltett bennem, amit nem kellett volna. Tudtam, hogy észrevette. A pillanat olyan energiával volt feltöltve, amelyet már nem lehetett figyelmen kívül hagyni. Kissé elhúzódott,
de tekintete rám szegeződött, mintha ki akarna olvasni valamit az arckifejezésemből. Jól vagy, Eszter? Kérdezte, ezúttal némi aggodalommal a hangjában. Nehéz volt figyelmen kívül hagyni, mintha már tudta volna, hogy valami nincs rendben, valami készülődik közöttünk. Elmosolyodtam, próbáltam lerázni magamról azt az érzést, hogy túlságosan sebezhető vagyok. Igen, csak egy kicsit fáradt. De az igazság az volt, hogy nem csak fáradt voltam. Elvesztem. Elveszett az egymásnak ellentmondó érzelmekben, amelyeket felkavart bennem. És egyre erősödött az az érzés, hogy egy kötélen vagyok, és mindjárt leesik. Nem tudtam, hogyan lépjek előre, de tudtam, hogy valami visszafordíthatatlanul megváltozott. A vacsora készen volt, és úgy döntöttem, hogy felszolgálom az ételt, igyekezve a dolgokat a lehető legnormálisabban tartani. De minden gesztusom, minden mozdulatom nehezebbnek tűnt. Mintha besűrűsödött volna a levegő, és érezhetővé vált volna közöttünk a feszültség. Gábor leült az asztalhoz, és csendben enni kezdtünk, de valami más volt a levegőben. Ez már nem egyszerű közös étkezés volt. Több volt, sokkal több. Mintha minden szó, minden pillantás, minden gesztus valami kimondatlan dologgal volt töltve, valami olyasmivel, amit mindketten tudtunk, de nem tudtunk megnevezni. Eszter, kezdte lágy hangon, de megtelt valamivel, amit nem igazán tudtam elhelyezni. Tudom, hogy most nehéz helyzetben vagy, és én szeretném, ha tudnád, hogy itt vagyok, bármiért, amire szükséged van. Ezek a szavak, amelyek olyan egyszerűnek tűntek, váratlan erővel hatottak rám. Honnan tudta, mire van szükségem? Hogyan érthette meg, mit érzek? Mit tudott ő rólam, amit még nem vettem észre? Ránéztem, próbáltam választ találni a szemében, de helyette ürességet találtam. Egy üresség, ami arra késztetett, hogy töltsem be, és hozzak olyan döntést, ami mindent megváltoztat. És valahogy már tudtam, hogy egy szikla szélén állok, és mindjárt lezuhanok, és nem tudtam, hogy valóban meg akarok-e menekülni. Tudom, Gábor. A válaszom sóhajtva hangzott el, mintha csak ezt mondhatnám. Én nem tudom, mit tegyek. Újra ránéztem, és ezúttal az azt követő csend volt a válasz. Nem kellett több szót kimondani. Felemelkedett az asztaltól, tekintete távol volt, és tudtam, hogy az én kezemre bízza a döntést. Néztem, ahogy elhagyja a konyhát, olyan ürességérzést hagyva maga után, amit nem tudtam, hogyan töltsek be. A mögötte becsukódó ajtó hangja még erősebbé tette a csendet a házban. De valahol mélyen bennem tudtam, hogy az igazi csend csak most kezdődik. És nem tudtam, mit kezdjek vele. Nem tudtam, hogyan kezeljem azt, ami most fog történni. A másnap reggel különös könnyedséggel érkezett. Szürke volt az ég, mintha maga az időjárás tükrözte volna bennem az űrzavart. Tudtam, hogy követnem kellett volna a szokásos rutinom, kávét főzni, házat intézni, megvárni, míg László hazaér a munkából. De valami megváltozott, valami, amit már nem lehetett figyelmen kívül hagyni. Gábor, a mosolya, a szavai, a gesztusai. Mind velem voltak, kísértették a gondolataimat, ölelték az emlékeimet, mintha értékesek lennének. Automatikusan mozogtam a házban, elvégeztem a napi feladatokat, de úgy éreztem, mindennek a szélén állok. A turmixgép hangja, a kávéfőzés illata, még a saját légzésem ritmusa is lelassult. Mintha lelassult volna az idő, mintha az elmém valami túl nagy dolgot próbálna feldolgozni ahhoz, hogy egyszerre megemésztesz. Fogalmam sem volt, hogyan kezeljem azt a vonzalmat, amit Gábor iránt éreztem. Valami olyan új volt, olyan váratlan. Mindig is ő volt a figyelmes sógor, aki ott volt a szükség idején, de most több volt ennél. Tükörképe lett mindannak, ami hiányzik az életemből. A figyelmessége, ahogy látszott, hogy megért engem anélkül, hogy kérdeznem kellett volna, mintha tudta volna, mi zajlik bennem, mielőtt észrevettem volna. Azon a reggelen az elmém összezavarodott, de valami tiszta is volt bennem. Egyre erősebb volt a szökés igénye,
hogy kitörjek ebből a néma börtönből, amivé az életem vált. Belefáradtam abba, hogy olyasmire várok, ami talán soha nem fog megtörténni. Érezni akartam. Valóban élni akartam. De ugyanakkor a bűntudat súlya megfojtott. Hogyan kívánhatnék bármit is mástól, mint Lászlótól? Hogyan is gondolhattam volna arra, hogy eláruljam a bizalmát, pedig legbelül tudtam, hogy már számtalan módon elhagyott. Az elmém széttöredezett, és már nem tudtam, mit tegyek. Úgy tűnt, minden gondolat, minden kép, minden érzés más irányba húz, mintha egy olyan ösvényen vonszoltak volna le, ahonnan nem ismerek visszautat. Amikor megszólalt a telefon, majdnem felugrottam. László volt. Azt mondta, hogy késni fog, mint mindig. De valami távolinak tűnt a hangszínében, a beszédmódjában. Mintha olyan messze lenne, mint a világ másik felén. Tudtam, hogy elfoglalt, de azt is tudtam, hogy elveszett valamiben, ami már nem én voltam. Nem láthatott engem. Nem igazán láthatott engem. Miután letette a kagylót, éreztem, hogy a szomorúság hulláma önt el. Körülnéztem, próbáltam valamire összpontosítani, bármire, ami lehorgonyozhatna ebben a valóságban. De nem tudtam. Folyton Gáborra járt az eszem, a jelenlétére, a figyelmére. Tudta, hogyan lásson engem, hogyan értsen meg. Újra azt éreztette velem, hogy élek. Ekkor hallottam, hogy nyílik az ajtó. Már azelőtt tudtam, hogy ki az, mielőtt ránéztem. Gábor ismét a házamban volt, és nem tudtam, hogyan reagáljak. Nem tudtam, mit gondoljak róla, mit képvisel. Eszter. Hangja halkan visszhangzott a házban, de olyan szándékkal töltött el, amit nem tudtam tagadni. Lassan megfordultam, és megláttam őt a nappali ajtajában, és engem figyelt azzal a mély, intenzív tekintettel, amely mintha áthatolt volna minden akadályon. Megint ott volt. Gábor. A hangom halkabb volt, mint vártam. Mosolygott, de ezúttal nem csak barátságos volt. Több volt, sokkal több. Ott volt, és valami olyat akart, amit már nem lehetett figyelmen kívül hagyni. Azt hittem, szükségem van egy társaságra ma, mondta olyan nyugodtan, mint mindig. De tudtam, hogy valami más volt abban, ahogy mondta, mintha tudta volna, hogy mélyebben szükségem van rá, mint korábban. Már nem csak a jó sógor volt. Valami többként kínálta magát. Mint valaki, aki képes betölteni az ÜRT, valahogy megengedtem magamnak, hogy érezzem. Egy pillanatig haboztam. Mit tegyek? Tudtam, mit akarok. Tudtam, mit akar. De nem tudtam, hogy ez hogyan változtat meg mindent. Hogyan változtatna meg ez engem, a házasságomat, az életemet. De ahogy ránéztem, tudtam. Tudtam, hogy nincs visszaút. Nem azzal, ahogy rám nézett. Nem azzal, ahogy közeledett. És bármennyire is próbáltam ellenállni, tudtam, hogy ez a pillanat hamarosan bekövetkezik, az engedélyemmel vagy anélkül. Eszter, én, kezdte, de a válaszom félbeszakította. Óvatosan, de olyan szükségérzéssel közeledtem, amit már nem lehetett figyelmen kívül hagyni. Nem tudom, mi történik, Gábor, mondtam megszakadt hangon. Nem tudom, mit kezdjek vele. De tudom, hogy nem tehetek úgy, mintha semmi sem történne többé. A szavaim súlyosabbak voltak, mint képzeltem. Vallomások voltak. Egy vallomás nem csak neki, hanem magamnak is. Tett egy lépést előre, és a körülöttünk lévő világ eltűnni látszott. A ház, a csengő telefon, az esőzaja kívülről minden eltűnt. Ő és én voltunk az egyetlenek, akik számítottak abban a pillanatban. És keze gyengéd mozdulatával megérintette az arcomat, úgy, ahogy még soha. Az érintés könnyű volt, de olyan érzelem töltött el, amit nem tudtam, hogyan kell feldolgozni. Az egyszerű gesztus oly módon lefegyverzett, hogy sebezhetőnek éreztem magam, de egyben élőnek is, oly módon, hogy már nem tudtam tagadni. Egy pillanatra lehunytam a szemem, és éreztem az érintésének nyomását a bőrömön.
Mintha olyan helyre vitt volna, ahol még soha nem jártam. Egy hely, ahol nem létezett bűntudat és szégyen, ahol csak a szükséglet és a vonzalom volt az igazi. Eszter, mondta, olyan közel az arca az enyémhez, hogy éreztem a leheletét. És abban a pillanatban minden megfagyni látszott. Tudtam, mit akar. Tudtam, mit kínál. És valahogy elfogadni készültem. De ugyanakkor volt egy részem, amely sikoltott, hogy hagyja abba. Hogy ne tegye ezt. De az a részem, amelyik fáradt, üres volt, valami többet keresett, hangosabban beszélt. És a végén mit tennék? Ölelni az ismeretlent. Vagy menjek vissza az életembe, ahol még eltörtek a dolgok, de legalább ismerősek voltak. Kissé eltávolodtam, hátráltam egy lépést, ami elégnek tűnt ahhoz, hogy némi gondolkodási lehetőséget adjon. Ő viszont egy lépést sem tett, de a tekintete nem hagyott el engem. Ott voltak, kijavítva, és arra a döntésre vártak, amit még nem hoztam meg. Az ezt követő csend mélységes volt. A feszültség közöttünk feszült kötélként feszített, készen arra, hogy elpattanjon. Nem tudtam, mit kezdjek azzal a pillanattal, a bennem erősödő érzésekkel. Tudtam, mit akar. Tudtam, mit vár tőlem. De ugyanakkor valami bennem sikoltott, hogy hagyjam abba. Valami azt súgta nekem, hogy ez az út, ha követem, visszafordíthatatlan lenne. Vettem egy mély levegőt, és próbáltam összeszedni a gondolataimat. De nehéz volt. Gábor érintése még mindig a bőrömön volt, közelségének érzete, mély tekintete, tele vággyal és megértéssel. Soha nem éreztem magam így, ennyire kiszolgáltatottnak, ennyire sebezhetőnek és mégis annyira vágyottnak. Tudta, hogyan lásson, hogyan érintsen meg úgy, ahogy László már rég elfelejtette. Ez jobban bántott, mint amennyit szerettem volna beismerni. Mintha valahogy Gábor tudott volna valamit magamról, amit én nem. Eszter, mondta, hangja már halkabb, szinte könyörgő. Ránéztem, de nem tudtam, mit mondjak. Nem tudtam, hogy akarok-e ezen az úton haladni, de ugyanakkor nem tudtam, hogyan lépjek ki belőle. Nem tudom, mit csináljak. Gábor, mondtam végül, szinte reket hangon. Én nem tudom, hogy meg tudom-e csinálni. Inkább magamnak beszéltem, mint neki. Nem tudtam, hogy amit érzek, az valódi-e, vagy csak reakció a magányra, ami elhatalmasodott rajtam. Talán zűrzavar volt az egész, talán csak a vágy, hogy elmeneküljek valamitől, ami már nem szolgált jól. De ugyanakkor bennem minden valami többre vágyott, olyasmire, amit olyan könnyen felajánlott. Még egyszer közelebb tett egy lépést, és ez a közelség éreztette jelenlétének súlyát. Nem sietett, de ott volt, és felajánlott valamit, amit valahogy már tudtam, hogy már nem tudom figyelmen kívül hagyni. Olyan volt, mint egy természeti erő, szelíd, de állandó. És bármennyire is próbáltam ellenállni, tudtam, hogy valami bennem meg akar hódolni neki. Érezni akartam valamit, ami túl van a magány fájdalmán. Eszter, mondta ismét olyan látsággal, ami lefegyverzett. Tudom, hogy ez nem könnyű neked. Tudom, hogy félsz. De én csak azt akartam, hogy tudd, nem kell most semmit sem döntened. Itt vagyok. Bármire, amire szüksége van. Ezektől a szavaktól megdobbant a szívem. Nem követelt semmit. Nem akart meggyőzni valamiről, amit nem akartam. Csak jelen volt. És ez olyan érzést keltett bennem, amit már nem értettem. Felajánlott nekem egy kapcsolatot, egy módot arra, hogy többé ne legyek egyedül, egy módot arra, hogy újra lássanak. Bámultam rá, és próbáltam megérteni, mit akar, mit érez valójában. Tudtam, hogy amilyen kedves és megértő volt, van még valami. Akart tőlem valamit. És kezdtem rájönni, hogy én is akarok tőle valamit. De mit jelentett ez? Hogyan adhatnék egyszerűen ennek a vágynak, amikor életem hátralévő része forgott kockán? Gábor, kezdtem remegő hangon. Nem akarom, hogy ezt gondold. Tétováztam. Mit értettem?
Hogy nem akartam senkit bántani. Hogy nem akartam elárulni László bizalmát, még akkor sem, ha valamilyen módon már elárult a közönyével. Nem tudtam. Csak azt tudtam, hogy ez a helyzet felemészt. És már nem tudtam, hogyan kezeljem. Egy egyszerű mozdulattal félbeszakított. Kezét az enyémre tette, apró mozdulattal, de mélységes jelentéssel. Ez nem a birtoklás gesztusa volt. Ez a megértés, a támogatás gesztusa volt. Valami, amitől ráébredtem, hogy nem csak fizikait, hanem érzelmet is kínál. Valamit, amiről addig a pillanatig nem tudtam, hogy szükségem van rá. Nem azért vagyok itt, hogy bűntudatot keltsek, Eszter. Csak azt akarom, hogy tudd, nem kell ezt egyedül cipelned. Ha valakire van szükséged, akivel beszélhetsz, valakire, aki nem ítél el, valakire, aki meghallgat. Nem fejezte be a mondatot, de szavai nehezen, jelentőségteljesen ott maradtak a levegőben. Dobogó szíllel néztem rá, és rájöttem, hogy valami megtörik bennem. Nem nyomást gyakorolt rám, nem kért tőlem semmit. De ugyanakkor felajánlott nekem valamit, amit már nem hagyhattam figyelmen kívül. Lehetőség a menekülésre, az életre, hogy az legyek, aki igazán lenni akartam, mindenki más elvárásai nélkül. Sebezhetőnek éreztem magam, de egyben megkönnyebbültnek is. Valamiért azt az érzést keltette bennem, hogy rendben van így. Embernek lenni, minden gyengeségemmel, kétségeimmel, bizonytalanságaimmal együtt. Nem volt ott, hogy megjavítson. Ott volt, hogy megmutassa, talán nem is kell javítani. Talán csak meg kellett hallgatnom. Nem tudom, mit tegyek, mondtam ismét, inkább magamnak, mint neki. Annyira elveszettnek érzem magam. Gábor. Nem tudom, hogy mehetek-e ezen az úton. Nem tudom, hogy be tudlak-e engedni így, ilyen könnyen. Elmosolyodott, de ez nem a diadal mosolya volt. Lágy, megértő mosoly volt. Nem kérem, hogy jöjjön be, Eszter. Azt kérem, engedje meg, hogy maradjak. Szóval nem kell ezt egyedül csinálnod. Szavai mélyen megérintettek. Ez volt minden, amit hallanom kellett, és ugyanakkor minden, amitől féltem. Mert most már tudtam, hogy a döntés az én kezemben van. Elfogadhatnám ezt a kapcsolatot, ezt a vigasztalás és megértés ajánlatát, vagy ellökhetném, eltaszíthatnám mindent, amit képvisel, és megpróbálhatnám tovább menni az életemben, mintha mi sem változott volna. De valami bennem azt súgta, hogy semmi sem lenne nehezebb, mint továbbra is így élni. A magány, az üresség, a vágy valami több után mindez felgyülemlett bennem, és már nem tudtam, hogyan álljak ellen. Hogyan tudnék figyelmen kívül hagyni valamit, aminek annyi értelme volt, valamit, ami mintha egy olyan ÜRT töltene be, amiről nem is tudtam, hogy létezik. Mély levegőt vettem, próbáltam tisztán látni, de tudtam, hogy olyan döntést fogok hozni, amely mindent megváltoztat. A kérdés az volt, készen állok rá. Vagy volt még bennem valami, amit meg kellett oldani, mielőtt meghoztam ezt a döntést. Az idő megállni látszott. Egy törésponton találtam magam, ahol minden gondolat, minden mozdulat olyan jelentőséggel bírt, amelyet nem tudtam felmérni. Gáborra néztem, aki még mindig ott volt, olyan közel és mégis olyan távol, mintha tudta volna, hogy megszületik a döntés, de tisztelte a helyemet is. Valami vele kapcsolatban azt súgta, hogy nem fog drukkolni, de tudtam, hogy a választás az én kezemben van. Ordítani akartam, könyörögni, hogy minden másképp legyen. Azt akartam, hogy az élet visszatérjen a régi kerékvágásba, amikor minden egyszerűbbnek, biztonságosabbnak tűnt. De ugyanakkor volt bennem valami, ami úgy érezte, ez a pillanat elkerülhetetlen. Valami megváltozott bennem, és nem tudtam, hogyan kezeljem. A ház néma volt, de nehéz volt a csend, mintha tele lett volna minden kimondatlan szóval, minden elfojtott érzéssel. Sebezhetőnek, kiszolgáltatottnak éreztem magam, ugyanakkor élőbbnek, mint valaha. Gábor megérintett egy olyan részt, amiről nem is tudtam, hogy létezik.
Megmutatta nekem, hogy újra érzem, nem vagyok elveszve, ahogy gondoltam. De ez azt jelentette, hogy fel kellett adnom valamit. Le kellett mondanom, ami megmaradt a házasságomból, azt a hűséget, amiről azt hittem, hogy még mindig meg kell maradnom László iránt, pedig ő már kiszorított az életéből. Az árulás, a hűtlenség olyan szavak voltak, amelyek súlyosan nyomták a fejemet. Hogy is gondolhattam ezt? Hogyan tehetném meg ezt a lépést, ha tudtam, hogy minden elpusztul körülöttem? Nem tudom, mit csináljak. Gábor, hallatszott a hang rekedten, szinte suttogva. Nem tudtam eldönteni, hogy hozzá vagy magamhoz beszélek. Soha nem gondoltam volna, hogy ez így lesz. Soha nem gondoltam volna, hogy így fogok érezni irántad. Azokkal a mély, nyugodt szemekkel nézett rám, mintha már tudná, mit érzek, mintha szavakon túllátna, kétségeimen túl. Nem nyomást gyakorolt rám. Nem mondott mást. Csak csendben maradt, mintha várna, mintha hagyná, hogy magam döntsem el, mit is akarok valójában. És azon kaptam magam, hogy ott állok, elveszve, egy végtelennek tűnő belső konfliktusban. Mit is akartam valójában? Tudtam, hogy amit Gábor iránt érzek, az nem múló dolog, nem csak reakció az ürességre, amit éreztem. A vágy, amit iránta éreztem, őszinte volt, mély volt, valóságos. De mit jelentett ez? Mit jelentett ez az életemre, a házasságomra, mindenre, amit eddig építettem? Újra ránéztem, és most először jöttem rá, hogy nem várt azonnali választ. Nem akarta, hogy elhamarkodott döntést hozzak. Egyszerűen azért volt ott, hogy jelen legyen, hogy teret adjon nekem, hogy megértsem, mi történik velem. De az igazság az, hogy már tudtam a választ. A lelkem mélyén már tudtam, mit akarok. Vele akartam lenni. Újra érezni akartam. Azt akartam, hogy lássanak, kívánjanak, szeressenek úgy, ahogy azt már nem éreztem László mellett. De ez azt jelentette, hogy fel kell áldozni mindent, amin volt, mindent, amit tudtam. Egy pillanatra lehunytam a szemem, próbáltam valami tisztánlátást találni, de csak emlékek felvillanását láttam, a Lászlóval töltött pillanatokat, azokat a pillanatokat, amelyeket próbáltam életben tartani, de amelyekről mélyen tudtam, hogy elhalványulnak. Már nem voltam ugyanaz a nő, aki korábban voltam. És talán soha többé nem lennék az. Amikor kinyitottam a szemem, Gábor közelebb volt. Meg sem mozdult, hogy megérintsen, de a jelenléte olyan intenzív volt, olyan magával ragadó, mintha a lelkembe hatolna. Nem tudtam tovább ellenállni. Valami bennem többet akart. Újra egész akartam lenni, érezni akartam, amit elvesztettem. Nem tudom, meg tudom-e csinálni. Gábor, mondta remegő, de határozott hangon. Nem tudom, képes vagyok-e kezelni a veled való együttlét következményeit. Nem kérek erre, Eszter, mondta halkan, szinte annak megerősítéseként, hogy tiszteletben tartja a határaimat, megértette a kétségeimet, amelyekkel szembenézek. Csak azt akarom, hogy tudd, ha bármire szükséged van, itt leszek. De nincs rohanás. Nincs nyomás. Amit érzel, az igazi. És megérdemled, hogy meghallgass, és érezd azt, amit érezned kell. Szavai ütésként hasítottak a zsigerembe. Nem akart meggyőzni semmiről. Nem nyomást gyakorolt rám. Egyszerűen azt kínálta nekem, amire abban a pillanatban a legnagyobb szükségem volt. A megértést. Azt mondta nekem, hogy nincs jó vagy rossz. Csak az volt, amit éreztem. Ránéztem, és most először valami megnyugodott bennem. Nem tudtam, mit hoz a jövő, de tudtam, hogy abban a pillanatban őszintébb voltam magamhoz, mint valaha. Nem kaptam meg minden választ. De tudtam, hogy fordulóponthoz érkeztem, és bármilyen döntést hozok is, az megváltoztatja az életemet. Nem tudom, mi lesz ezután, Gábor, mondtam olyan sebezhetőséggel, amit ritkán mutatta meg senkinek. De én, meg kell próbálnom megérteni. Látnom kell, hová vezet ez engem.
Halkan elmosolyodott, tekintete megtelt türelemmel és megértéssel. Itt vagyok, Eszter. Érted, kapkodás nélkül, ítélet nélkül. És abban a pillanatban a ház, amely korábban olyan üresnek tűnt, megtelt valami újjal. Nem csak vágy volt. Ez valami mélyebb, összetettebb volt. Csendes ígéret volt, hogy talán lesz alkalmam megtapasztalni valami igazit, valamit, amit kezdtem megérteni, hogy mindennél jobban szükségem van rá. Nem tudtam, mit tartogat számunkra a jövő. Nem tudtam, mi lesz Lászlóval, a házasságommal. De abban a pillanatban már nem tudtam letagadni az érzéseimet. Kész voltam elfogadni. Készen álltam arra, hogy meglássam, merre visz ez az út. A reggeli nap besütött a nappali ablakán, olyan látsággal szűrődött át a függönyökön, ami idegennek tűnt a magamban teremtett valóságtól. A ház néma volt, az egyetlen hang a falon lévő óra kettyegése volt, ami mintha egy életritmusát jelölné, amit már nem ismertem fel. Megint azon kaptam magam, hogy ugyanabban a szobában állok, de a különbség az volt, hogy ezúttal valami megváltozott bennem. Már nem voltam ugyanaz. Gábor pillanat után elsétált, résnyire nyitva hagyta az ajtót, mintha szavak nélkül azt mondta volna, hogy nem kell rohanni semmihez, az idő lesz a szövetségesem. De tudtam, hogy az időt nem tudom irányítani. Ott volt, távolról figyelt, és arra várt, hogy átvegyem az életem irányítását. És ez mindennél jobban kísértett. Az igazság az volt, hogy féltem. Félek attól, amit éreztem. Félek attól, amit tenni készülök. Nem tudtam, hogyan kezeljem a bennem felgyülemlő érzelmeket, és már nem tudtam, mit jelent az életem. Ismét az erkélyen találtam magam, és a horizontot bámulom, mintha a táj rejtegetné minden válaszom kulcsát. De a válaszok nem voltak ott. Bennem voltak, a lelkem mélyén, a legmélyebb helyen, ahol tartottam azokat a dolgokat, amelyektől féltem. Ami Gábor és köztem történt, az nem csak vonzalom volt. Ez valami több volt. Szükség volt látni, értékelni. Menekülés volt ez a saját magányom elől, a közömbösség elől, amelyet László helyezett közénk. Amikor László aznap este bement a házba, ismét valami furcsa volt a levegőben. Semmi mást nem vett észre rajtam. Olyan távolinak tűnt, annyira nem vette észre, amin keresztül mentem. Beszélt a napjáról, a munkáról, azokról a dolgokról, amelyekről mindig is beszélt, de én már nem hallgattam ugyanolyan figyelemmel a szavait. Tudtam, hogy nem fogja észrevenni a különbséget a tekintetemben. Nem látta, hogyan nőtt ki köztünk az űrő. És tudtam, hogy ez valahogy tönkretesz engem. Gyengének éreztem magam. Mintha mindent kidobnék. A házasság, a hűség, minden, amit együtt építettünk, összeomlani látszott előttem, és már nem tudtam, hogyan kell harcolni, hogy megmentsem, ami maradt. László hallgatása olyan volt, mint egy halálos ítélet azért, ami egykor a miénk volt. Ahogy beszélt, éreztem, hogy messze van. És a szívemben egy részem azt kívánta, bár csak észrevenné, hogy látná, mi történik, de egy másik részem tudta, hogy ez soha nem fog megtörténni. Már nem volt ott. Nem tudtam pontosan, mikor történt, de egy ponton elment. És ami a legrosszabb, nem tudtam, hogyan hozzam vissza. Vacsora után László, mint mindig, az irodájába ment, én pedig ott maradtam, egyedül a nappaliban, elmerülve a saját gondolataimban. Nem a ház csendje zavart. Az üresség volt bennem. Tudtam, mit érzek, de nem tudtam, mit kezdjek vele. Amit Gábor képviselt, az valami egészen más volt, valami olyan új, de mégis veszélyes. Átadtam magam egy játéknak, amit nem tudtam, hogyan kell játszani, és ez felemésztett. Felkeltem és kimentem a kertbe. Az éjszaka nyugodt volt, és a csillagok ragyogtak az égen, mintha engem figyelnének, mintha tudatában lennének a bennem lévő zűrzavarnak. A kert sarkában lévő padhoz sétáltam és leültem. A virágok lassan kinyíltak, én pedig olyan kíváncsisággal figyeltem a levelek mozgását, amely már nem tudta, honnan jön. Mit kerestem ott?
Mit akartam találni? Ekkor hirtelen kinyílt a bejárati ajtó. Nem kellett néznem, hogy tudjam, ki az. Gábor. Tudtam, hogy ott van, mint mindig, csendesen, sietetlenül. Némán közeledett felém, és ismét az enyémre találta tekintete, mintha lehetetlen lenne elmenekülni. Leült mellém, szó nélkül, csak várt. Már nem tudom, mit csinálok, mondtam remegő hangon. Minden zavaros. Nem tudom, mit akarok. Nem válaszolt azonnal. Csak állt mellettem, némán, olyas valaki nyugalmával, aki többet látott, mint amit valaha is el tudtam volna képzelni. Nem nyomást gyakorolt rám. Nem kérdezett semmit. Csak teret adott a lélegzésre, a feldolgozásra. És ez valahogy megnyugtatott. Mert legbelül tudtam, hogy nincs ott, hogy döntésre kényszerítsen. Azért volt ott, mert valahogy megértette, min megyek keresztül. Eszter, mondta végül lágy, de határozott hangon. Nem kell most döntened. Csak azt akarom, hogy tudd, itt vagyok neked. Bármire, amire szükséged van. Ezek a szavak ütésként hatottak rám. Nem tudtam, hogy ez egy vigasztalás vagy egy csendes ígéret. De valahogy úgy éreztem, hogy többet nyújt nekem, mint egy támogatási gesztus. Választási lehetőséget kínált nekem. Azt mondta nekem, hogy nincs jó vagy rossz, csak az, amit érzek. És legbelül tudtam, hogy igaza van. Figyelnem kellett arra, amit a szívem mond. Ránéztem, és mosolya könnyed volt, mintha tudná, hogy ez a döntés az enyém. Nem várt el tőlem semmit, ugyanakkor arra hívott, hogy lássak valami újat, befogadjak valamit, amiről addig a pillanatig nem tudtam, hogy akarok. Gábor, kezdtem még mindig remegő hangon. Én nem tudom, mit tegyek. Nem tudok így tovább élni. De nem tudom, képes vagyok-e arra, hogy azt tegyem, amit akarsz. Nem tudom, hogy követhetem-e ezt az utat. Előrehajolt, finoman megérintette a kezem. Most nem kell semmit tenned, Eszter. Csak hagynod kell magad érezni. Csak el kell fogadnod, ami történik. És ha készen állsz, tudni fogod, mit kell tenned. Ránéztem, és most először éreztem olyan könnyedséget magamban, mintha a döntés súlyát felemelték volna. Nem azért, mert könnyű volt a válasz, hanem mert tudtam, hogy valahogy olyasmit kínál, amit soha nem gondoltam volna, hogy mástól kapok. Nem akart engem megváltoztatni. Elfogadott engem. És ettől valahogy nagyobb biztonságban éreztem magam. Nem tudtam, mit tartogat számunkra a jövő. Nem tudtam, mi lesz Lászlóval, vagy a házasságommal. De abban a pillanatban Gábor mellett, érezve a jelenlétét, tudtam, hogy valami új felé haladok. Valami, amit még nem értettem teljesen, de hajlandó voltam felfedezni. A nap békésen virradt, de az előző éjszaka súlya nem hagyott el. A ház néma volt, madarak csiripelése hallatszott az egyetlen hangon kívül, és mégis távol voltam, az elmém elfoglalt, csapdába esett a gondolatok forgatagában, amelyet már nem lehetett figyelmen kívül hagyni. Az igazság, bármilyen egyszerű is volt, világos volt, a döntés küszöbén álltam. És felemésztett. Gábor emléke, gyengéd érintése, megértő tekintete elkísért, bárhová mentem. Megadta nekem a szükséges helyet, de tudtam, hogy nem maradott sokáig. Türelmesnek mutatkozott, annyira különbözött attól, amit valaha ismertem. Jelenléte élénken meglátta, milyen messzire sodródok mindentől, amit ismertem, mindentől, amiről azt hittem, vágyom. László még nem tért vissza a megbeszélt időpontjáról, a ház üres volt és néma. Úgy tűnt, minden sarok rám sikoltott, olyan választ követelve, amit még nem tudtam adni. El voltam szakadva. Minden részem mást akart. Egy része Lászlónál szeretett volna maradni, a házassággal, amely a közöny ellenére mégis ismerősnek érzett. A másik rész úgy érezte, hogy Gábor valami mélyebbet képvisel, valami olyasmit, ami valahogy úgy kiegészített, ahogy már nem tudtam tagadni. Nem tudtam, hol kezdjem. Nem tudtam,
mi lesz az első lépés ennek az egésznek a kezelésében. De egy dolog biztos volt. Nem élhettem tovább magamban ezt a hazugságot. Valaminek változnia kellett, és tudtam, hogy az egyetlen ember, aki ezt megváltoztathatja, én vagyok. Döntést kellett hoznom, és nem várhattam, hogy az idő vagy a körülmények tovább segítsenek. A döntés az én kezemben volt, és ez már önmagában is félelmetes volt. A nappali ablakához sétáltam, és néztem az utca nyüzsgését. Emberek mentek el mellette, gyerekek játszottak, és úgy tűnt, az élet zajlik kint, nem törődve azzal, ami a házamban történik. És mégis, bennem minden mozdulatlannak tűnt, mintha megállt volna az idő, és a bizonytalanság zűrzavarában maradtam. Amikor megszólalt a telefon, majdnem felugrottam. László volt. Úton volt hazafelé. Valami benne, a hangjában, furcsa érzést keltett bennem a széthúzásban. Kérdezett a napomról, kérdezte, hogy minden rendben van-e, de a hangja távolinak tűnt. Tudtam, hogy nem vette észre rajtam a különbséget. Nem tudta, mi történik, és ez valahogy mindennél szomorúbbá tett. Azt akartam, hogy lássa. Azt akartam, hogy lásson, de ezt valahogy tudtam, már elsodródott. Miután letette a telefont, erősebben éreztem a döntés súlyát. Nem csak a vonzerőről vagy a vágyról volt szó. Nem csak Gáborról vagy Lászlóról volt szó. Arról szólt, hogy ki vagyok, ki akartam lenni. Láttam a tükröződését mindannak, amit tettem, minden döntésemnek, amit meghoztam és elmulasztottam. Nem tudnék tovább élni a középpályán. Magamnak kellett választanom. És legbelül tudtam, hogy az egyetlen módja annak, hogy megválasszam magam, ha magam mögött hagyom azt, ami nem tesz boldoggá. Nem tudtam, hogy ez pontosan mit jelent, de egy részem tudta, hogy készen állok a változásra. Nem bújhattam tovább, még magam elől sem. A kanapén ültem, gondolataim ellentmondó képek és érzelmek kavarogtak. A falon lévő órára pillantottam. A szüntelen kettyegés eszembe juttatta a fogyóidőt, azt az időt, amit már nem lehet elpazarolni. Cselekednem kellett. Ekkor nyílt ki az ajtó. László otthon volt, és vele együtt mintha egy plusz súly lépett volna be a szobába. A konyha felé indult, és a napjáról beszélt, de jelenléte, bár ismerős, furcsának és távolinak tűnt. Tudtam, hogy nem vette észre, de most másként láttam őt. Olyannak láttam, aki még mellettem állva is olyan távol volt, mint a horizont. Eszter, jól vagy? Távolinak tűnsz, kérdezte László megállva mellettem. Éreztem magamon a tekintetét, próbálta megérteni, mi történik. De a válasz, amit várt, az volt, amit már nem tudtam, hogyan adjak. Nem tudtam, meg tudom-e magyarázni, mi zajlik bennem. És az igazság az volt, hogy már nem tudtam, akarom-e. Fáradt vagyok, László, válaszoltam halk hangon, mintha a szavak nem lennének elégek a köztünk lévő űrö betöltésére. Többet akartam mondani, beszélni arról, ami történik, arról, amit érzek. De a szavak cserben hagytak. Nem jöttek többé. És legbelül tudtam, hogy semmi, amit mondtam, nem változtatja meg a közöttünk kialakult távolságot. László mintha minden további kérdés nélkül felszívta volna a válaszomat. Visszatért saját világába, saját gondolataiba, mint mindig. Ránéztem, próbáltam találni valamit a szemében, érzelmet, reakciót, de semmi sem tűnt fel. Ott volt, de nem igazán volt jelen. És ez rádöbbent, mennyire megromlott a kapcsolatunk. A ház ismét elcsendesedett. Tudtam, hogy ez a csend nem csak a szavak hiánya. Valami több hiánya volt. Ez a hiányunk volt. Aznap este az ágyban fekve éreztem döntéseim súlyát. A kételj még mindig ott volt, mint egy árnyék, de valami bennem azt súgta, hogy helyesen cselekszem. Tudtam, hogy az előttünk álló út nem lesz könnyű. Tudtam, hogy a döntéseimnek következményei lesznek. De hosszú idő óta először éreztem úgy, hogy átveszem az életem irányítását. Magam mögött hagytam azt, ami nem tett boldoggá, és ez, bármilyen fájdalmas is volt,
szükséges volt. Tudtam, hogy Gábor vár rám, de nem öncélúan. Ott volt, hogy támogasson, segítsen megérteni, mit érzek. Nem kényszerített arra, hogy elhamarkodott döntést hozzak. Egyszerűen felajánlott nekem valamit, amire addig nem tudtam, hogy szükségem van rá. A lehetőséget, hogy hű legyek önmagamhoz. Aznap este átadtam magam a csendnek. De ez a csend nem zavart. Az elfogadás, az elmélkedés csendje volt. Tudtam, hogy a másnap reggel új kérdéseket, új dilemmákat fog hozni. De legalább tudtam, hogy közelebb vagyok ahhoz, hogy felfedezzem, ki is vagyok valójában. És bármilyen ijesztő is, ez volt az egyetlen igazság, amellyel szembe kellett néznem.